Nem csak a természet újul meg tavasszal, a szervezetünknek is nagy szüksége van a felfrissülésre a hideg téli napok után. Az egyik legjobb módja a megtisztulásnak, ha egy komplett méregtelenítő kúrába kezdünk. A helyes étrend mellett fontos figyelni a megfelelő mennyiségű folyadékbevitelre, a testmozgásra, és olykor a masszázs és a szaunázás is segíthet megtisztulni. A zöldséges standokon egyre több friss zöldség és gyümölcs jelenik meg tavasszal. A méregtelenítésre ez az évszak a legalkalmasabb, hiszen az erősödő napsugárzás hatására mi magunk is aktívabbak leszünk. Az emberek többsége alkalmazza a tisztítókúrát. Sporttal, étkezéssel, jogázással, meditációval. Méregtelenítő kúrát szoktál esetleg tartani? Pont bojt időszak van, igen, rendszeresen. Mindenképpen odafigyelek az egészséges táplálkozásra, hogy főleg egyetemistaként azért nagyon fontos az, hogy megfelelő mennyiségű folyadékot fogyasszak, és azért a gyümölcs és a zöldség is azért elengedhetetlen. Szervezetünkben évente átlagosan 4 kg felesleges méreganyag halmozódik fel, növényvédőszerekből, élelmiszerek mesterséges adalékanyagaiból, ipari szennyezőanyagokból, háztartási és kozmetikai készítményekből. A méreganyagok különösen a sejtekben, a zsírsejtekben, a szövetekben, a vérben és a szervekben halmozódik fel. Meg nem határozott ideig ott tárolódnak, mindenféle egészségügyi problémát okozva ezzel. Főleg a máj végzi el a méregtelenítési funkciót, tehát a májunkra nagyon kell vigyázni. Mi következik ebből, hogy ne fogyasszunk alkoholt, mert az a máj működését nehezíti, ne fogyasszunk zsíros nehéz ételeket, mert ugyancsak akadályozza a máj munkáját. A vese is fontos szerepet játszik a salakanyag kiürítésében, hiszen a vizelet kiürítésével megszabadíthatjuk szervezetünket a méreganyagoktól. Aki egy rövidebb kúrába kezdene, annak a doktornő a következőt tanácsolja. A 3 naposnál a 1,5 liter ásványvíz és 20 deka öreg kenyér, tehát legalább 2 napos kenyér, semmiképp se finom, friss, puha kenyér, a napi adag, ezt kell elosztani egész napi folyadék és ételbevitelnek. A második nap 1,5 liter kefír vagy joghurt, ugyancsak a 20 deka öreg kenyérrel, a harmadik napon pedig újra a 1,5 liter ásványvíz és a 20 deka kenyér. És ez után, mintha kicserélték volna, úgy fogja érezni magát. Ahhoz, hogy a méregtelenítő kúra hatásos legyen, fontos a testmozgás, illetve akár egy masszázs is segíthet szervezetünknek megszabadulni a salakanyagoktól. Ezekre az idegvégződésekre nyomást gyakorlunk, elkezdjük őket masszírozni, ez például itt az a vesének a pontja, akkor azt az adott belső szervet stimuláljuk magával a masszázsal, és serkentjük a belső szerv működését, ezáltal felgyorsul az anyagcsere, beindul egy kiválasztási folyamat, és felgyorsul a méregtelenítés a szervezetben. A masszást nem lehet túlzásba vinni, káros hatása nincsen a szervezetünkre, sőt segít, hogy lelkünk és fizikumunk harmóniában legyen egymással.